Nem tudom, milyen örökké szeretni. Milyen, ha lehozzák a csillagokat. Miként lehet valakivel megöregedni, s szép szavakban esküdni a valójában bebizonyíthatatlant. De azt tudom, milyen utánad inni az üvegből. Milyen előbb takarni be téged, mint magam. Hogy reggel neked kedvedért kávét főzök. S ha elönt a félelem, első, hogy téged felhívjalak. Hogy mosolygok, ha sokáig készülsz. És egyre jobban tetszik, mikor kócos vagy. Amikor a hibáinkat megnevetjük. Amikor a biztonságot úgy hívod, két karodban. Anya, köszönöm az életem, az öleléseket, a sok dicséretet, a kiapadhatatlan szeretetet, a puszikat, az álmokat, a gondoskodást, a gyöngéd ápolást, a sok aggódást és támogatást, és hogy vagy nekem, édesanyám. Nagyon szeretlek. Én, Zalánfi Marian. Esküszöm az élő Istenre. Esküszöm az élő Istenre. Aki Atya, Fiú, Szentlélek. Aki Atya, Fiú, Szentlélek. Teljes szent háromság. Teljes szent háromság. Egy örök Isten. Egy örök Isten. Hogy ezt a férfiút. Hogy ezt a férfiút. Akinek most Isten színe előtt. Akinek most Isten színe előtt. Kezét fogom. Kezét fogom. Szeretem. Szeretem. Marian, azt hiszem, mindkettőnk nevébe beszélek, amikor azt mondom, hogy a kapcsolatunk és az ezáltal kibontakozott szerelmünk egymás kölcsönös tiszteletén alapszik. A magunk megszokott bohókás módján. Megtaláltam benned azt a társat, akivel szeretném leélni az életem. Azt a társat, akivel bátran belevágok az ismeretlenbe. A te szemedbe látom a tükörképemet, és azt a személyt, aki lenni szeretnék. Az eskü már abban a pillanatban megfogalmazódott, amikor ígéretet tettem egy számodra fontos embernek, hogy mindig vigyázni fogok rád, és melletted leszek. Ígérem, hogy megosztom az álmaimat, a félelmeimet, a legmélyebb gondolataimat, és hogy hűtársad leszek egy életen át. Nagyon szeretlek. Szeretni tudlak, beláthatatlanul. Az egyetlen jövő, amit én ígérhetek, de ezt szívesen teszem fogadalmul, mert a tudatlan jövő veled biztosan jelen. You've been gone for too long. I've been wondering, is your blood running cold? Yeah, firewall, gotta know how you listen. Egyetek és igyatok nagyon sokat, mulassatok, táncoljatok, énekeljetek, hülyéskedjetek, és minden, ami egy ilyen lagzin belefér, jó? Úgyhogy köszönöm szépen! Ilyen az ifjú pár!